Azt tudtad, hogy a Google közzétett egy listát arról, hogy a cégek hogyan használják a mesterséges intelligenciát időmegtakarításra, hatékonyságok és bevételek növelésére? A Puma például AI segítségével szabja testre a termékfotókat a weboldalán. A L'Oreal AI modelleket használ minőségi videók készítésére. Az Etsy ügyfélszolgálati csapata percek alatt elemzi a vásárlói visszajelzéseket az AI segítségével, ami korábban órákig tartott. Egy másik cég közösségi médiaposztokat ír a Gemini segítségével, hogy aktív maradhasson online. A kontraktor 75%-kal csökkentette a szerződések elemzéséhez és áttekintéséhez szükséges időt az AI segítségével. Az Adormi 30-40 óráról 1 órára csökkentette a termékleírások írásának idejét az AI segítségével. A Kraft Heinz 8 hétről 8 órára csökkentette a kampányok létrehozását. A Wendy's mesterséges intelligenciával párosítja a beszédfelismerést, hogy személyre szabott élményt nyújtson az ügyfeleknek az autós kiszolgálásban. A Papa John's Pizza Lance olyan eszközöket épít, amik jobban előre tudják jelezni a vásárlók rendeléseit az alkalmazásban. Az Uber AI ügynököket használ, hogy az alkalmazottai időt spóroljanak és még hatékonyabbak legyenek a munkában. Mark Cuban egyik cégének az alkalmazottai átlagosan 5 órát spórolnak hetente csak a Gmail AI funkcióival. A Thomson Reuters nevű cég 10-szer gyorsabban dolgozza fel a dokumentumokat, mint korábban. A Radisson Hotel Group személyre szabott hirdetéseket készít, ami 50%-kal növelték a produktivitást, több mint 20%-kal bevételt. A CME Group programozóinak többsége 10,5 órás időmegtakarításról számol be havonta. A Finnit 90%-kal csökkentette a könyvelési folyamatok idejét, miközben növelte a pontosságot. Egy másik cég AI segítségével automatizálja a biztosítási kárigények feldolgozását, nagy pontossággal kinyerve az adatokat különböző dokumentumokból. A Pepperdine Egyetem hallgatói és oktatói pedig a Gemini Google Meet segítségével valós időben fordított feliratokkal kommunikálnak. Ez csak néhány példa a 601 AI használati esetből, amiket a cégek már ma használnak. Érdemes átnézni a teljes listát, mert nagyon jó ötletek vannak benne.